1946-ban én 6 éves voltam, és akkor alakult a Székely Színház. A szüleim nagy színházjárók voltak, és elvittek az egyik első előadás, a Cirkusz Hercegnő című operettre. Az első sorba ültünk, és én úgy belebolondultam, hogy nem akartam az előadás végén hazavinni, sírva kapáloztam, és úgy rángattak ki a színházteremből. Úgyhogy ez volt az első találkozás. Abban volt egy jelenet, mikor 4 színészből álló kórus énekel valamit és táncol, és adott pillanatban időnként a refrénnél kimutattak a színpadról a nézőtérre, hogy vigyázz, kislány! És ez mindig úgy éreztem, hogy rám mutatnak, és kikérte, nem vagyok kislány. Na, hát ilyen interaktív megnyilvánulásom volt. Hát mondjuk ez az első találkozás. 10 éves koromban írtam egy színdarabot, ezt megrendeztem az osztálytársaimmal, és akkor rájöttem arra, hogy ez egy nagyon érdekes foglalkozás. És akkor ezzel tovább ment a középiskolában, voltak ilyen írományaim, meg a humoreszkeket előadtuk, meg meséltem az osztálynak, és rendező akartam lenni első eszmélésem óta. De hát annak az ideje az nagyon módosult, mert szovjet rendszerben jártunk, volt 3 év, amelyik 10 osztállyal érettségizett. 56-57, én 56-ban érettségiztem, de mivel korengedéllyel mentem iskolába, háború után kevés gyerek volt, és 6 éves koromban engedélyt kapt, minisztériumi engedélyt, hogy mehetek iskolába, úgy történt, hogy én júniusban érettségiztem, júliusban töltöttem a 16-ot, és ősszel egyetemista voltam. Tehát ez egy mai viszonyokhoz képest egy óriási előny. És mikor kiderült, hogy hova akarok menni, mondtam rendezőnek, azt mondta, kedves jó magyar tanárom, igazgató, hogy Levente, te 16 éves taknyos kölyök vagy, te elmész Bukarestbe román rendezőszakra, az első utcasarkon először is eladnak, mert románul nem tudsz, a román oktatás gyalázatos, menj el a magyar irodalom szakot, végezz el Kolozsváron, az 5 év, az alatt sok mindent fel, egy rendezőnek szüksége van irodalmi egyéb műveltségre, ezt én megértettem, elmentem, és elvégeztem Kolozsváron, a Bábes Bolyain kezdtem, 3. évig Bolyai Egyetemen, és ottól kezdve az Egyesült Bábes Bolyain, és akkor ott aztán rengeteg színjátszásba vettem részt, visszakerültem a Bolyaiba tanárnak ott is, és akkor a Színakadémia tanári kar, akiket mindig áthívtak a vezetőket, a Bolyainak volt egy nagyon erős kultúrélete. Volt olyan, hogy 20 színjátszó csoport működött, és az fesztivált rendezett a Bolyai dísztermébe, és ezeket én csináltam, és akkor ezt odahívtak a zsűri, Szabó Lajos, Tompa Miklós, Kovács György, maga mit keresítem? Mondom, én itt magyar tanár vagyok. Felejts el, átjön gyakornoknak a színére. Így kezdődött a hivatásos pályám, és akkor aztán letettem Bukarestbe a rendezőszakot. Nem létezett egy csomó egyéb alternatív szórakozási lehetőség, hogy beszéljünk mai nyelven, és a színházakat eszméletlenül megrohanták. Például csak mondjam el, hogy különösen 80-as évek elejétől, nem a 70-es évek közepétől jött a Ceausescu rendszerbe, ezért a színháznak önellátónak kell lenni, keresse meg a ide. Na akkor erre elkezdődött az, hogy például a Temesvári Színház elindult egy 4 hetes turnéra, ami 2 hét zsilvölgyi turnéval kezdődött, mert a zsilvölgyi bányavidéken rengeteg székelyföldi származású, 40 000 magyar volt annak idején. A Vásárhelyi Színház elment egy olyan turnéra, hogy felmentek Máramarosszigetig, lejöttek egészen le Aradig, Arad a Marosvölgyi fel, és 1 hónapig mentek, ezek voltak a nagy vagonos turnék, meg olyan, mikor egy vasúti vagon egy színház rendelkezésére bocsájtottak, minden kupiba ott laktak a színészek, és a vasúti kocsit mindig csatolták állomáson más-más vonathoz, és így jártak be 1 hónap alatt az országot, mert a Vásárhelyi Nemzeti Színház, akkor Székely Színház alapító levelében, amit még a király írt alá egyik utolsó ténykedéseként, benne volt, hogy milyen területeket kell ellátni a színháznak. Ez minden színház működési engedélyben benne volt, és azt mondja nekem egy udvarhelyi barátnő, hogy hát Levente, kitoltatok el. Hát mondom, miért? Hát azt mondja, hát nem tudunk disznót vágni. Hát miért? Hát mert a pénzt átköltöttük színházra. Udvarhely volt az egyik
központja ennek, mert Udvarhelynek nem volt színháza, de mind a 6 magyar színház oda ment a teljes repertoár. Az udvarhelyi ember kb. 30 színházi előadást látott egy évben. És akkor elköltötték a disznópénzt. Csak hogy összehasonlításképpen mondjam, mikor nekem volt egy ilyen megbízatásom, hogy román igazgató, nagyon rendes ember volt különben, Róma Pozsárnak hívták, behív, azt mondja, magyar, Vásárhelyi volt perfekt magyar és minden, akkor abban az időben még divat volt, hogy a románok magyarul beszélnek, és azt mondja, Levente, azt mondja, maga magyar irodalom szakos, itt a közönségnek nagy igénye van magyar darabokra. Szóval keressen egy jó pár magyar darabot, rendezze meg, mindent biztosítunk, csak hogy jöjjön a közönség. Román tagozatnak kevés közönsége volt, ez a 80-ban történt, és azt mondja, hogy valami jó. És akkor én kialakítottam egy vonalat, ezt úgy hívtam annak idején, hogy az elvágott magyar drámai köldögzsinór, mert Trianon után 3 magyar darabot ismert itt az iskolai oktatás, a Bánk-Bánt, a Csongor és Tündét és az ember tragédiáját, és hát van egy gyönyörű nagy magyar drámairodalom, ami kezdődik az első világháború után, Molnár Ferenc, Szép Ernő, Szomori Dezső, Füst Mélán, egy nagy sorozat, és én ezt a sorozatot életprogramként elkezdtem rendezni. Az első óta Lila Ákác 182-szer ment, 5 évig, és utána az Emlékek Kávéháza 175-ször ment, a Kakuk Marcia, amivel vizsgáztam Bukaresten 164-szer, tehát 3 előadásom 4 év alatt több mint 560-szor ment. És ez óriási bevételt hozott, például az Emlékek Kávéházának volt egy nyilvános főpróbája 3 nappal a bemutató előtt, és 600 férőhelyes terembe 900-an jöttek be. Ültek a földön mindenütt, 25 lehelyes, ami elég nagy például belépődíja. Kint rendőrkordon fogta körül a színházat, mert sokan be akartak még jönni. Volt egy előadásom, amit 2-szer tiltottak le, mindegy. Melyiket és miért? Ez és Kingának a Hantafű című összeállítása volt, amely Bajor Andor szövegekkel volt tele tulajdonképpen, és nagyon erős mondatok voltak benne, de az első vizionáláson át volt, nem volt semmi gond. 18-19. előadáson jött az igazgató, hogy elmarad az előadás, benn volt egy elvtárs, és azt mondta, hogy nem lehet tovább játszani. Na, erre fellebbeztünk, még egyszer megkérdeztük, és visszaadták, és megint játszottunk vagy 5-öt, és akkor jöttem másik elvtárs, akkor az a végleg letiltották. Később tudtuk meg, hogy ez egy feljelentés alapján történt, a feljelentést egy jeles magyar értelmiségi ember tette meg. Most már nemeket nem lőjünk vissza, halottakról vagy rosszat, vagy semmit, vagy jót, vagy semmit, és akkor letiltották. Na most nekem az volt az érdekes élményem, hogy én egy emeleten laktam a főtéren egy szekus ezredessel, aki a magyar kultúra ügyeiért felelt, mert magyar származású volt félolda, és őt valami erkölcsi botrány miatt kirúgták a szekutól. Nagyon mérges lett ettől. És egy éjjel mentem haza, Jánosnak volt, Joánnak hívták, és azt mondja, Levente, gyere be kicsit, már régóta meg akarok neked mondani valamit. És akkor elmondta ennek a letiltásnak a történetét, kihozta fénymásolva azt a példányát az előadásnak, amiben be voltak jegyezve kézírással a feljelentőnek a felhívás, hogy erre kell odafigyelni, arra kell odafigyelni, arra kell odafigyelni. Azt mondom, bocsánatot kell kérjek tőled. Én voltam a második letiltó, de az előadást nem láttam, csak ennek a javaslata alapján tiltottam le. Na, erre ittunk egyet, megbékültünk, elment, meghalt, és tehát ilyen dolgok voltak, de volt többet is említhetnék, de ez egy nagyon jellegzetes dolog volt. Nem ártott óvatosnak lenni, csak az a helyzet, hogy az embert mindig belülről bizgerált az a tény, hát ezt el lehet, azt el lehet mondani, és szűrők voltak. Volt az első szűrő, a színház belső művészi vezetőség titkársága, megnézték a szöveget. Általában a szovjet cenzúra elvei a 60-as évektől, ugye itt érvényes, a szovjetek rettenetesen a szövegre mentek rá. Tehát és volt olyan előadásom, amikor 2 hétig mellettem ült a próbák alatt egy szekus tiszt, civilben, és a példányból követte, hogy a szöveg pontosan hangzik el.
68 után a Bulandra Színház nagy korszaka után volt a nagy rendezők, Csulei Pentilije, Pencsülescu, akkor kezdtek rájönni, hogy hoppá, itt a metakommunikációba is elrejt egy csomó olyan dolgot rejteni. Úgyhogy például Szentgyörgyön rendeztem a Fösvény című darabot, amelyben volt néhány gesztus, ami a fővezérre utalt, és akkor behívták, és a gesztusokat tiltották le, nem a szövegben nem volt semmi. Na most az első fokon, ez a jóváhagyás első foka volt, amikor a repertoárt jóváhagyták. Például egy érdekes kaland volt, egy román rendező meg akarta rendezni az ember tragédiáját. Mivel én dolgoztam, harag engem kért, hogy írjak egy ilyen be kellett küldeni egy egyoldalas indoklást a minisztériumnak. És a központi bizottságtól visszajött, hogy mi az, hogy az ember tragédia. Most, amikor a fényes jövőt építünk, az embernek nincs tragédiája. Tessék elfelejteni. Következő évben beadtuk ugyanezt az indoklást, de azzal a címmel, hogy az ember poémia, hősköltemény az emberről. Megengedték. Sajnos nem született meg az előadás, már román rendező, aki ezért harcolt, az beteg lett, és nem tudott többet, elvesztette a beszélő képességét. De ez ilyen jellemző, hogy nem azt nézték, hogy mi a lényege, hanem ilyen kicsi ízében, hogy az ember poémája, vagy az ember tragédiája. A poéma az ugye hősköltemény, az ember poémája. Na hát, ez volt az első. A jóváhagyás. Volt egy intézményesen, tehát színház intézményen belüli dolgozók tanácsának nevezett Comité Tuloa Menilor Munci nevezetű, amiben benne volt a színház vezetősége, és néhány kültag is, akit a város művelődési életéből vagy ideológiai pályáról behoztak. Ez volt az első, a belső vizionálás, amikor inkább a belső emberek döntöttek, külső szakvélemény is volt. Ezután következett a hivatalos nagy vizionálás, ami az ideológiai szervek előtt történt. Tehát a város, vagy a helyszín kulturális bizottsága a városi vezetésnek, a városi pártbizottság és a megyei pártbizottság kijelölt kulturális aktivistái, és volt egy pártkabinet nevezetű pártszervezet, amely az ideológiai szakértelemet képviselte, és ők voltak, akik nagyon érzékenyek voltak egy idő után a kettős beszédre is. Na, ha ezek megadták a verdiktumot, lehetett bemutatni az előadást, de az előadás alatt bizonyos megszülető visszhangok, recepciónak bizonyos vonatkozása alapján előfordult, hogy utólag is tiltottak le dolgokat, vagy utólag belekötöttek. Ment egy előadásunk, aminek vagy 10 előadás után megállították, és ki kell cserélni a díszletet, meg mindent, és akkor újra játszhattok 2 hónap múlva. Tehát ilyesmik is előfordultak, tehát elég sok szűrő működött, és nem beszélve, akkor voltak ügyeletes feljelentők, akik egyik bizottságból sem voltak benne, de éber elvtársak voltak, és felhívták a figyelmet, hogy az elvtársak figyelmét elkerülte, hogy ez így, úgy, akkor ezt még egyszer ellenőrizték. Én mindegyik lépcsőn keresztül mentem, mindegyikkel voltak problémák, úgyhogy elég jól ismerem ezt a mechanizmust, és akkor jött a színháznak, volt a védekező szerve, volt a színháznak is pártitkára, irodalmi titkár, azok újra indokoltak, viták voltak, volt olyan, hogy a vita eredményes volt, nem lett belőle baj, volt olyan, hogy nem lett eredményes, letiltás lett, és közte ilyen gyavítgatások, meg tóduzgatások is előfordultak. Elég változatos élet volt. Ezt a szakmát lehet tanulni, de inkább azt mondanám, hogy lehet tapasztalni. Tehát a tapasztalat sokkal többet jelent, az a gyakorlati tapasztalat, mint sokszor az a fajta szűkebb vagy zártabb körű elméleti tudás. Sok mindent el kell olvasni. Tehát az egyik dolog az, hogy sok színházat kell látni, és nagyon sok darabot kell olvasni. Engem arra tanítottak még zsenge koromban, Tompa Miklós, még Szabó József is volt irányítom a kolozsvári színjátszásban, és Harag, hogy egy rendezőnek kell legyen repertoárja. Elég
taknyosan indultam, fiatal koromban, 23 éves voltam, amikor színire kerültem gyakornoknak, és akkor itt a gyakornokságtól a professzor emeritusig az egész skálát átjártam, doktoriskolában dolgoztam, irányítottam minden, de az első 6-7 év, amikor én voltam a Fust-Kiobricski, úgy hívják, tehát mindenféle ilyen, az egy nagyon sok fontos dolog volt. Voltam ott ügyelő, voltam hangosító, voltam segéddramaturg, voltam segédrendező, és sok mindent lehetett megtapasztalni, ellesni, és akkor aztán találkoztam néhány nagy bukaresti professzorral az ottani időben, akiktől például Kozsár, aki annak idején a bukaresti főiskola pedagógiai irányának a kidolgozója volt. Találkoztam Horvai Istvánnal, aki ugyanez volt a Pesti Főiskolán és a Vígszínházban, és ezek a találkozások nagyon sokat jelentettek abban, és ugye az, hogy én dolgoztam Tompa mellett 9 évig, Harag mellett az Ember tragédiáján több mint 1 évig, mert 3 hónap volt csak az előkészítése a szövegnek. És ezek azok az iskolák, amiket nem lehet megtanulni benne az iskolapadban. Ezt úgy át kell élni, meg kell élni. És aztán ugyanakkor volt nekem egy diák színjátszó csoportom, egyetemi színjátszó csoport, az működött 25 évig, főleg az orvosi sokkal minden, és azokkal én mindent, amit ki tudtam próbálni, különböző módszerek, improvizációs módszereket. Grotowski módszert én 70-71-ben kipróbáltam, ami most csak jött újra, sok mindenféle gyakorlatokat, Living színházat, mindent, ezeket én megismertem, mert rám bízták a külföldi lapok bibliográfiáját elkészíteni, és én el tudtam olvasni, mi van az angol színházban, franciában, olaszban, oroszban, és tehát az, hogy valaki elvégez és megszerz egy rendező diplomát, az önmagában egy adminisztratív tény, de a körére épülő tapasztalati horizont az nagyon fontos. Hát nagyon érdekes példa volt, mert együtt végeztem egy Bukarestben egy évfolyamon voltunk többen, Dehel is ott végzett, Dehel Gábor meg Varga Vilmos, magyarok voltunk 3-an, és ott volt egy bukaresti kolléganő, egy nagyon rendes asszony, aki életében rendezett 2 darabot, de megjelentetett 3 tanulmánykötetet. Hamarabb lett előléptetett professzor Kolozsváron, vagy Bukarestben, mint én, aki akkor éppen a 100. rendezésnél tartottam, de nem volt diplomám. Tehát a diploma, meg az orvosi doktori cím elnyerése nagyobb feltétele volt annak, hogy valaki előrelépjen, mint a tapasztalat. Nádja Komenec, a világ történeti legnagyobb tornásznője, nem kapott Bukarestben órát az egyetemen, mert nem volt diplomája. Amerikában 3 egyetem három egyetem tiszteletbeli tanára volt, előadó tanára, itt nem lehetett. Volt egy nagy pedagógiai szemléletváltás a színészképzésben, ami egyszerre zajlott különböző módon Bukarestben, nálunk és Budapesten. Ami összefoglalva a lényege az, hogy erősen utánzásos jellegű volt az előtti pedagógiai módszer. Tehát a tanár megmutatta, hogy képzel, hogy kell egy dolgot megcsinálni, és ennek az utánzásnak egyik eredménye az volt, hogy Magyarországon és Bukarestben, és itt is végeztek olyan diákok, akire rögtön, na ez a kicsi X, vagy a kicsi X, mert mindenki egy ilyen sablon irányába volt indítva. Igen ám, de bekapcsolódtunk egy ilyen nemzetközi színházi vonulatba, ezt az ITI, az International Theatre Institute, meg az UNESCO katedra Bukarestben együtt szervezték, és ezek nagy nemzetközi találkozók, workshopok alapján megismertük azt a gondolkodásmódot, ami tulajdonképpen elsősorban az amerikai színészképzést, amit Post-Stanislavski-nek is nevezhetünk, mert az amerikai színészképzés abból alakult ki, hogy Stanislavski kimaradt Amerikába, a csoportja sokan, és akkor ott nagy színészek lettek, Péter Ustinov, meg Ludmila Kedrova, meg ezek, akik onnét származtak. Az amerikák nagyon rákattantak erre, és nagyon kifejlesztettek erős iskolákat. A Strasberg iskolát, hogy hívják a nőt, mindjárt
Stella, Adler és a Csajkin iskolák, ezek világhírű iskolák lettek. És megismertük ezeknek a módszereit, és a lényeg a személyiségfejlesztése volt, hogy nem utánzó a színész, nem a tanárja, vagy ennek az utánzója, hanem a saját személyiségéből, a saját jegyeiből kiépítve kell megtalálni. Ez egy nagy váltás volt. Tanárok, híres színész tanárok kerültek tacsvonalra, azért, mert nem tudtak ez a rendszerhez alkalmazkodni, és ez a rendszer alakul át. Tehát én ennek a változásnak tulajdonképpen adott pillanatban egyetlen képviselője voltam, mert nagyon erős volt a hagyomány, mindig erre a hagyománytiszteletre volt építve, és addig, amíg a tanári karban nem jött létre fokozatosan, nagyon lassan egy ilyen generációváltás, addig erről nem is nagyon lehetett beszélni. Tulajdonképpen ez Brechttel kezdődött ez az egész. Mert ugye a tanulmányaim folyamán meg láttam vendégjátékon a Berliner Ensemblet Bukarestben és Kolozsváron is, tehát láttam 3 eredeti Brecht rendezést, és arra gondoltam, hogy a Brecht nyelvezete annyira más, mint amit mihez hozzászoktunk, és annyira eltérő, hogy érdemes volna ezt kikísérletezni, illetve megpróbálni és beépíteni a mi kultúránkhoz. Akkor nekem volt egy ilyen Brecht projektem, hogy 5 év alatt rendeztem 5 Brechtet előadást, és az főiskola munkahelyben pedig jeleneteket elég sokat. Kezdett az Egyfő az egyfővel, és véget ért a Rettegés és terror a 3. birodalomban című előadással, ami eszméletlen felhajtást eredményezett, mert abba volt aztán a legtöbb. Általában volt ilyen jelenet, hogy áll sorba az ember, a tömeg, mert 40 tag volt, és akkor kijön a mészárszék előtt, már nincs mit enni, és kijön egy, és azt mondja, hogy nincs hús, hurrá, hurrá, hurrá! Nincs fűtés, hurrá, hurrá! Mindenre, mert mondtak, teljes lelkesedés, és akkor végén kilendül egy felakasztott hulla, és rá van írva a tábla, hogy én is Hitlerre szavaztam. Na hát, ez annyira áthallásos volt, hogy azt el nem lehet mondani. Úgyhogy aki azt mondja, sok ember, mikor jött ki az előadásra, nézte, hogy vajon innét még hazamehet, vagy tanulja volt, vagy el fogják kapni. Kolozsváron óriási cirkusz volt, mert volt egy délutáni és egy esti előadás. És a délutáni előadásról nem akart kimenni a közönség, nem tudott bejönni az esti, meg a délutániak meg akarták még egyszer nézni az estiekbe. Szinte tumultus lett, akkor Panesz Katit felnyomták a falra, ő már akkor egyéves színész volt, és ő oldotta meg a hangulatot. Segítség! Itt az amatőrök agyon nyomnak egy profit! És akkor ez a nagy röhögés támadt, és vagy megoldódott a konfliktus. Panesz Kati nekem tanítványom is volt, és munkatársam is, mert csoport építésében bekerültek színészek is. Ugye az avantgard, tulajdonképpen a romániai avantgard az egyetemi színjátszás volt. Az egyetemi színjátszásban volt 3-4 csúcscsoport, a bukaresti híd Podul, a bukaresti műépítészek csoportja, a temesvári műépítészek csoportja, a Temesváron volt egy Teszpisz nevezetű ultramodern csoport, és a mi csoportunk. És ez egy külön mag volt az egyetemi színjátszás, óriási fesztiválok voltak. Szóval volt olyan, mintha Woodstockon lennénk. A Temesvári Fesztiválon, vagy a Krajovai Fesztiválon oda sereglett csomó egyetemista az ország minden részé, hogy nézni. Volt olyan a Krajovai Nagyszínház előtt csarnokában, hálózsákokban aludtak a nézők, mert ugye nem volt értelme elmenni, mert éjjel 2-től is voltak előadások, ott lefeküdtek, akkor felkeltek, ugye minden, és óriási tömeg. Temesváron, a Begaparton végig 40-50 méterenként egész éjjel tábortüzek égtek, és akkor ültek a hallgatók, és énekeltek, zenéltek, beszéltek. Tehát ez egy ilyen nagy mozgalom volt. Ez söpörte el 1989. decemberre. Én ilyet életemben nem gondoltam volna. Mi csoportunk akkor egy nagyon érdekes előadást játszott, mindegy, és Sepsiszentgyörgyön volt az utolsó előadásunk június 30-án. És annak volt egy ilyen momentum, hogy felálltak a szereplők, jöttek tapsra, és a főszereplőnő felemelt egy sárga rózsát, és akkor egyszerre a közönség 400 ember, és a csoport elkezdte énekelni, hogy azt hiszed, hogy nyílik még a sárga rózsa. Ismeri ezt a dalt? Azt hiszed, hogy hallgatunk azokszor. Majdnem tüntetés lett belőle. 90 elején akartuk újra kezdeni a munkát, senki. Azt mondja, most már nem jövünk este próbákra, mindenfelé megyünk. Elvesztette a
tartalmát, azt, hogy ez egy másképp gondolkodó, tulajdonképpen aztán nincs mi ellen lázadni. És az egyetemi színjátszás, ami a legszínesebb foltja volt 3 évtizeden keresztül az erdélyi és a romániai magyar és román kultúrának, úgy szűnt meg, mint akinek elvágták a gigáját. Erről van egy könyvem, az Micsoda utak. Nagyon nagy bánatom volt. Soha 4-szer próbáltuk elindítani az egyetemi színjátszócsoportot, mikor elmondtuk, hogy mik történtek. Hát mi ilyeneket már nem csinálunk. Szombat-vasárnap próbálni, péntek, szombat, vasárnap, hogy hétfőre legyen meg valami. Hát az, volt olyan, hogy bent aludt a próbateremben az egész csoport péntekről szombatra, vasárnapra viradó éjjel, mert 3 nap alatt meg kellett egy másik előadást csinálni. Volt egy fesztivál, csak román darabban lehetett menni, és nekünk pedig Brechtünk volt. És akkor kaptam gyorsan egy román darabot, ami jó volt, és 3 napot bevitt kenyeret, vajat, sírt, sört, és hétfőre meg volt az új előadás. Ez az én életemben egy nagyon izgalmas korszak volt, és szinte sokkal izgalmasabb minden másnál. Hát csak azt érzékeltetném például, hogy rólam az egyetemi színjátszás kapcsán sokkal hamarabb vett tudomást a romániai szakma, a színházi szakma, román is, mint a profi előadások kapcsán. 1997, 98 és 2002 között volt egy nagy nemzetközi projekt. Ezt úgy hívták, hogy Prumákt. Ebben a Prumákban részt vett vagy 40 főiskola, több ország főiskolája, és ez minden évben volt egy 2 hetes szakasza Színaján, és Busténban, ahol összegyűltünk, és volt egy kezdeményezés az egyetemi oktatás elképzeléseiről, az elméleti és a gyakorlati tantárgyak arányáról, a beiskolázás számról, és ebből megjelent egy külön folyóiratszám, amelyben 78 egyetemi tanár véleménye van statisztikailag összefogva, és hogy mit lehetne menni. Ez messze ellentétes irányba ment volna ez az egész dolog, mint a bolonyai képzés. Erről most nem akarok újra, erről rengeteget beszéltem, ez egy szinte gyilkosság a művészeti oktatás ellen, de oda akarok kitérni, hogy elmozdult egy irányban az oktatások stratégiája. A belgák döbbentettek rá minket. Erre már mindenki beszámolt, hogy náluk hogy, és a belga azt mondja, kéne, és önöknél mennyi a beiskolázási szám? Az mi? Hát, hogy hányat vehettek fel? Nincs határ. Most az első éven 154-en vannak Belgiumban. És hogy van ez? Aztán ez egy szolgáltatás. Mi nekünk van egy programunk, hogy aki azt elvégezi tandíjjal, mindenki a tandíjjal elvégezi, jól van, kapott egy képesítést, azt kezd vele, amit akar. Nálunk belül volt az a berögződés, hogy ennyi színész végez, ennyinek kell biztosítani állást. Tehát volt olyan, akit első évre úgy vettünk fel, hogy a temesvári igazgató jelezte, hogy 4 év múlva szüksége lesz egy ilyen. És akkor ezek szépen így be voltak ágyazva. Na most efelé elmozdult, Kolozsváron végez ennyit, végez annyi, és mindenki a piacról megpróbál megélni. És ez most egy ilyen világtrendi, tehát nincs az, én mikor az egyetemre kerültem 60-as évek, 60-as évek főleg, de 76-ig, 78-ig, minden év végén, a tanévzárás után a Erdélyi Magyar Színház igazgatója eljött a rektorhoz. Leültek, azt mondja, nekem 2 év múlva lesz 2 helyem, nekem itt lesz nekem ennyit akar, itt lát. Csak ezt megpróbáltuk koordinálni, összefogni, és a felvételinél már szem előtt tartani azt, hogy akkor, ha ez ilyen, akkor talán jó lesz Temesvárnak, ez jó lesz Szatmárnak, nem tudom mi. De az, hogy valaki itt elvégezze, és ne legyen állása, az ugyanolyan kihelyezési mechanizmus volt, hogy vége volt az államvizsgának, bejöttek a rektorhoz, mindenki választott helyet, van, akit hívtak, és leadták, hogy ezt mi akarjuk, akkor ezt tekintetbe vették, ez megszűnt. Nyilvánvaló, de jó, hogy több színház van, most már megnyittak a székelyföldi színházak, Gyergyócsík, Udvarhely,
hogy van egy játék lehetőség az Aradi Kamara Színháznál, meg ecsetgyárban, meg mindenhol, de végül is ez mind nem olyan célállomás, hogy na most akkor a hallgatók elhelyezkedése szempontjából fontos vagy nem fontos. Van most több olyan diákunk, aki Magyarországról jött, nálunk végzett, és nem ment vissza, ez egyik Gyergyóban, 3 Szatmáron dolgoznak minden, mert itt jobb körülményeket gondoltak, és megpróbálják ezeket. Van olyan, aki egyből kiment, van egy osztály, amelyik egyből elment, most szivárognak vissza. De tehát piaci alapúvá vált a színészképzés is. Engem nem az érdekel, hogy mi a probléma, hogy most 12-t veszünk fel, vagy Kolozsváron 8-at, vagy mit tudom én, és ezeket el kell helyezni. Engem a képzés minőségének a felbomlása érdekel. Az, hogy ez a bolonyai rendszer és ez a fajta dolog a képzés lehetőségeit nyeste meg. Mert nem 3 év alatt történik a képzés, 2,5 év jut a rendszeres képzésre, mert a harmadik, második fél éve már egy produkcióra való készülést jelent. A régi koncepciónak az volt a lényege, hogy 3 év kemény képzés, és 1 év színházi gyakorlat tulajdonképpen olyan fajta körülmények között, hogy a stúdió úgy működött, mint egy nagy színház. 3 vagy 4 bemutatóval, ütemesen betervezve, a bemutatók úgy voltak eltervezve, hogy a színészek továbbképzését és palettáját színesítsék, volt ilyen, volt olyan, amolyan klasszikus zenés, nem tudom mi, és mindegyik ment legalább 20-25-ször. Van olyan plakátunk, ahol 4 bemutatónk volt, és mind a 4 előadás megérte 25-öt. Na most ez a fajta, ezért született a stúdió. Hát a stúdió az egyetlen építmény Kelet-Európában, ami direkt színészképző intézménynek épült. Én jártam Szofiában, egy régi moziban van, az Odri színpad, egy régi vacak kicsi moziban, Bukarestben a Cassandra egy 80 férőhelyes moziban működött, mint stúdió. Tehát nekünk ez, hogy van egy külön stúdiónk a bábszínészetnek, és egy külön stúdiók, ami erre épült létesítmények. Tegnap előtt volt az első előadása ennek az évadnak, ami még a tavalyról jött át, a Szutyok. És nincs repertoár, nem lehet repertoár tervezni, mert a bolonyai rendszer úgy van fellépítve, hogy a magiszter szakos hallgatókat nagyon előnyös kiadni különböző színházakhoz, mert ezt kéri a rendszer, hogy beépíteni a diákokat a termelésbe. Termeljenek a művészképző intézmények a termelésbe, de itt még pont a képzés utolsó csúcsa van. Hát olyan, mint egy csúcsrakéta kapszula nélküli fejlőtt űrhajó. Most vannak ilyen új műfajok. A happening, a performance, és engem az érdekel most, ezek hogyan jutnak el, ezek a termékek ebben az konstellációban a közönséghez. Milyen új viszony teremthető a mai közönség és a színház között, hogy az élményszerű legyen. Na most itt sok probléma merül fel, de azt látom, most megint elkezdődtek, benne voltam ilyen ifjúsági középiskolás csoportokkal, ott az unitáriusokkal csináltam előadást is az elmúlt években, hogy valami nagyon mély és egészséges érdeklődés van egy csomó fiatalban ez iránt. És ha ezeket megkapják azokat az utakat, azokat az irányítókat, akik ezt jól tudják kanalizálni, akkor nagyon érdekes területek nyílhatnak ki a színház előtt. Na most én nagy érdeklődéssel nézem, időnként megpróbálok besegíteni ezekbe, hogy hogyan fog ez a dolog tovább alakulni. És a mai világban egyrészt az emberi viszonyok atomizálódása, hogy egymás mellett ül 2 szerelmes a vendéglőbe, és egy szót nem beszélnek 1 órán keresztül, mert simogatják a televíziót, vagy telefonjukat, és utána elmennek, hogy ebből az atomizálódott világból hogyan épül újra valamilyen fajta közösségi tudat. Valamilyen fajta közös ember, egymásra figyelő, és egymást segítő, egymást emelő mozgalom, mert másképp nem lesz ebből aztán semmi, csak az elsorvadás. De úgy látom, hogy a fiatalokban nagyon sok olyan belső szándék, tájékozódási vágy van, amit nagyon meg kellene
nyergelni, hogy úgy mondjam. Persze ez is olyan, hogy nem úgy, hogy valamit ráerőltetni, hogy akkor azt most csinálni kell, hanem kibányászni belőlük azt a belső vágyat, ami ezt táplálja. Most van itt egy nagyon ügyes kicsi társulat, a Kamaszok, amely megnyert mindenféle díjat az országos diákszínjátszó fesztiválokon, azokkal a darabokkal, amiket ők írtak. Mi érdekli őket, miben látnak, és akiben felfedezzük azt, hogy nem csak egy érdekes eseményt vesz a színpadra, hanem felfedez az életben problémákat, konfliktusokat, mi érdekli őt, tudja, hogy a sorsa függ tőle, akkor azok nagyon érdekesen tudnak megfogalmazódni. Nekem volt, ugye mondtam, 10 éves koromban írtam minden valamilyen fajta irodalmi orientációm, és nyertem pályázatot, amiből 2 ruhára valót vett, édesapám megcsinálta, ezzel mentem egyetemre. De az egyetemen, mivel nagyon fiatal voltam, ért egy sok. Az én osztályom 40-en voltunk, és a 40 között szakállas, csöcsös, bögyös kolléga és kolléganők voltak, akik közül többen 10-en már publikáltak, már volt, akinek kötete volt. Ugye. És akkor kicsit úgy begörcsöltem ettől, és abba hagytam az irodalmi próbálkozásomat, és a színházra váltottam. Színjátszó csoport, és attól elkezdve telt az életem a színházban egészen a nyugdíjazásig. Nyugdíj után is foglalkozok azzal, de előtört belőlem az elfojtott irodalmi ösztön, és azóta írok egy regény minden évben, meg mindent, tehát most ez is egy fontos dolog az életemnek, és ezért mondtam, hogy az én életem most szendvics. 2 irodalmi korszak között egy színházi korszak, és akkor ez a szendvics életem, ez most folyik, csak egy kicsit becsepegtetek az irodalomból a színházba, meg színházból az irodalomra, de lényegében ilyen rétegződött életem volt. És most ezt nagyon élvezem, mert borzasztó érdekes dolog írni. És a színházból nagyon sok minden rám ragadt, tehát a szerkesztésmódban is, meg abban, hogy mindennek legyen valamilyen hegye, valamilyen fajta kihegyező. Hát a történetmesélés nem egy lineáris dolog, hanem bizonyos fajta ugrásokkal történik, és a másik dolog az, hogy a szereplőim sokat improvizálnak. Tehát én elgondolok valamit, és akkor a szereplő élet elkezdődik, és eszébe jut a szereplőnek valami, ami nekem nem jutott eszembe. És az belekerül, tehát a szereplővel együtt lehet írni a regényt például. Olyasmiket, amikre az ember az elején nem gondolt, és én ezt is nagyon élvezem. Most van egy érdekes párharc egy barátommal, mert a tavalyi regénye, illetve az idei regényemet többen mindig elolvastatom, van egy ilyenfajta előolvasó banda, és kiderült, hogy az egyik barátom beleszeretett abba a hősnőbe, akiről szól a regény, de én is beleszerettem. És akkor most azt mondtuk, most elmegyünk a Rétyi nyírbe, és párbajozunk egyet, hogy ki lesz az Anitának az igazi de ilyen érdekes játékokat játszunk el, és ez úgy... Persze ebben is van, mert végül is szerepjátszás, helyzetteremtés, helyzetek kiélése és váratlan fordulatok, ezek a színházban nagyon jelen vannak, és én nekem ebben az irodalmi ténykedésemben is benne van, engem semmilyen fajta ilyen irodalmi táborok, betétek, irányzatok, semmilyen nem érdekel, nem veszek részt az ilyenfajta irodalmi életbe, és magánkiadásban adom ki a regényemet, most már megengedhetem magamnak, hogy én fizessem ki a regényem költségeit, nagyon jó nyomdával vagyok barátságban, akik terjesztik is a könyvet, de nem veszek részt ebben az úgynevezett irodalmi életcsoportban, mert nem tartom magam profi, ilyen szempontból profi írónak, aki ebből én, nem ebből élek, ezért élek, hogy ezt csinálhassam, az nem ugyanaz. Na, ennyi van még.